Soha nem ment még úgy haza előadásról, hogy elégedett lett volna, mert mindig vívódik valamin. Ezt azonban egyes egyedül csak Istennel beszéli meg, hiszen ahogyan vallja, mindenért neki tartozunk hálával. Lássuk most, hogy kivel várjuk Önöket. Esztergályos Cecília Kossuth és Jászai Mari díjas színművész. 1960-ban az Állami Balett Intézetben végzett, mint balettművész, és még ebben az évben a Pécsi Balett szerződtette. Ős öregek óvjak én! Akság lenne ám az orvval! 1964-ben felvették a Színház és Filmművészeti Főiskolára, melyet Simon Zsuzsa osztályában végzett el. 1968-tól 1984-ig a Thália Színház tagja volt, ahol nagy hatással volt rá Kazimír Károly, a teátrum igazgatója és főrendezője. Ezt követően 6 évig a Nemzeti Színház művésze volt, majd a Veszprémi Petőfi Színházban szerepelt. Hát odaadtad a doktor úrnak a nyertes 5-ös lottószevényedet? Miért? Beteg? 1991-től 8 éven át a Família Kft. Című sorozat állandó főszereplőjeként a tévéképernyőkön keresztül szinte beköltözött a magyar háztartásokba. A sorozat után 6 évig szabadúszóként dolgozott, majd újabb 6 évig a József Attila Színház tagja volt. 2014-ben az Új Színházhoz szerződött, de mellette több helyen vendégszerepelt, így a Vidám Színpadon, a Debreceni Csokonai Színházban, a Kecskeméti Katona József Színházban és a Budaörsi Latinovics Színházban. Végre, hogy előkerültél. Több mint 130 bemutatón van túl. Számos tévé és mozifilmben szerepelt, köztük olyan legendás alkotásokban, mint az Álmodozások kora, a Régi idők focia, az Ajándék ez a nap, vagy a Vámmentes házasság. A stúdióban köszöntöm Esztergályos Cecíliát, szervusz, jó estét! Szervusz! Hát a héten ünnepled a születésnapodat, Isten éltessen! Köszönöm szépen! Egy pici hiba volt itt ugye ebben a kis bejátszóban, ami Kazimír Károlyt illeti, mert hogy főigazgató helyett főrendezője volt. Igen. A Thália Színháznak. Akkor, amikor én oda szerződtem, és utána is soha nem volt igazgató. Na hát majd még erre kitérünk egy kicsit, de ne fussunk ennyire előre. Úgy tudom, hogy ma délelőtt is előadásod volt, és igen, este is előadásban, igen, vagy. Hát hogyan ez az elképesztő tempó? Honnan hát van ez a vitalitás? Onnan, hogyha hívnak, megyek, játszom. Siker, nincs siker, olyan nincs, mert addig dolgozik az ember, míg siker legyen. Menjünk egy kicsit a kezdetek kezdetére, hogy a bejátszóban is ugye ezzel indítottunk, hogy balettművészként végeztél. Igen. 1960-ban, és rögtön a Pécsi Baletthez kerültél, ami igen, nagyon nagy dolog lehetett abban nem, az időben. Nem, egyáltalán nem volt nagy dolog. Megmondom neked miért, mert ma már ez egy óriási nagy dolog, hogy modern balettet, de nem ma már, hanem 40 éve is már, de akkor 1960-ban 9 évvel ezelőtt, amikor végeztem, akkor ez ismeretlen volt Magyarországon. Igen, hát csak az operában volt, ugye, balett. Csak klasszikus balettet tanítottak a balettintézetben. Modern balettet nem is láttunk abban a korban, de még visszamenőleg szeretnék csak annyit mondani, mert a bekonferálásban hallottam, hogy miket mondtatok rólam. Köszönöm szépen, köszönöm, hogy meghívtatok egyáltalán. Hát mi köszönjük, hogy itt vagy. Sok ilyen műsort láttam, és mindig mondtam magamban, hát lehet, hogy meg kell halnom ahhoz, hogy legyen rólam egy műsor, de még élek. Hála Istennek, és hála még hozzá. Istennek, igen. Tehát a modern balett akkor még ismeretlen volt Magyarországon, és mi butácskák is voltunk, mert nem tudtuk, hogy mi az, hogy modern balett. Ez kiforrotta magát 10 év alatt csodára, Eck Imre vezetésével. Én eljöttem 1963-ban, 3 szezont voltam ott, mert az volt a véleményem, hogy sokat forgattam, hála Istennek, a Te, a Tücsök, a Pénzt csináló, az Aranyfej című filmeket, és akkor arra gondoltam, hogy ha ezt a szakmát meg lehet tanulni, akkor inkább ott hagyom a biztos modern balettet, amihez sok affinitásom nem volt, mert csak a klasszikus balett érdekelt. Azt tanultam 9 évig, és modern balett ma már
csodálatos. De akkor, akkor egy kísérlet volt. 17 és fél éves fejjel, ez még nem lehetett felfogni igazán. És akkor elmentem a színművészetire, jelentkeztem, felvettem. Na jó, de miért vajon? Ki volt az, aki inspirálta erre? Azért mondom, hogy forgattam filmeket, és akkor meg akartam szólalni úgy, mint egy ember, nem úgy, mint egy balerina, mert egy balerina arról híres, ugye, hogy bent tartja a levegőt, és hát olyan vékony, hogy átlátszik rajta minden, és teljesen máshonnan beszél egy balerina, mert beveszi a levegőt, és akkor így beszél a fejjel, és az van, hogy a színpadon viszont mosolyog, de az egy másik szakma. De találkoztál Vencel Verával is ezekben az időkben? Hát még régen találkoztam, mert ő nem illik elmondani, de elmondom, hogy a bátyámnak volt a menyasszonya, és ő egész életében színészi pályára készült. Ő 100 000 verset tudott már 18 éves korában. Én egyet sem. Azt sem tudtam, hogy kell megszólalni. Szegény bátyámat nem kértem meg, de kötelező volt, hogy megtanítson 10 verset, 2 monológot, meg egy dalt, hogy mehessek a színművészetire felvételizni. Tehát, ahogyan mondtad, Eszter Gályos Károly menyasszonya volt Vencel Vera. Eszter Gályos Károly is ismert ember, hiszen rendező. Persze, tehát, persze, az én drága bátyám. Igen, na most volt nálatok a családban valamilyen indítatás, hogy mind a ketten a színművészetet kötöttetek? Természetesen. A édesapám orvos volt, gyerekorvos, az lett belőle, de ő színész akart lenni. Tehát ő úgy született, hogy ő színész akart lenni. És az édesanyám pedig, Geri Boris, nagyon híres fotóművész volt. Tehát mindannyiunkban, mert van egy öcsénk is, dr. Esztergeles János, aki viszont orvos lett, de ő festőművész akart lenni, a karcsi karmester, én meg balerina voltam, de mindannyian váltottunk. Igen, hát fantasztikus módon végül is, tehát akkor a főiskolán kötöttél ki te. Igen. Magad is, igen. És már nagyon korán megtaláltak téged a rendezők, ahogyan említetted. Igen, mondom, 61-ben. De a film először, és még a színház messze van, ugye? Messze van még a színház. A színházban is játszottam, 61-ben az Apáca című darabban, nem ebben a showban, hanem Diderotnak az apácájában. Igen. Kazimír Károllyal én találkoztam Helsinkibe, mentünk a Vitre, mint pécsi balett, és egy gépen mentünk, és a jobb oldalamon, vagy a bal oldalamon ült Kazimír Károly, akit én nem ismertem, de egy balerinának, egy rendező a Zákson, hát ott ült, és akkor mi van? De éppen ezért kajolták azt, hogy az ember nem borult le előttük, hogy Istenem, itt egy főrendező, hát az is ember, ugyanúgy megy ki, ahogy én, nem? Hát még erre a témára visszatérünk, de hát Eszter Gályos Károlyt emlegettük, Eszter Gályos Cecília családjából, tehát nem egyedüliként választotta ő a színház és a film világát, hiszen bátyja, mint mondtuk, a Balázs Béla díjas rendező, Eszter Gályos Károly is hasonlóan döntött. Most ő következik. Azt gondolom, hogy tulajdonképpen a balettből a színészi pályára lépni, az nem csak az abból a szempontból volt borzasztó nehéz és nagy lépés, hogy megszólalni. Ugye egy táncos soha nem szólalhat meg, de szerintem majdnem ilyen, vagy még esetleg legalább ilyen nagy különbség a kifejezés áttétele a testről az arcra. Mert természetesen egy balettos arca nincs eltakarva, de az arc, mégsem az arcával fejezi ki az érzéseket, a történéseket, hanem a testével. És ez az út, ez szerintem egy borzasztó nehéz és nagy út volt, amihez nagy bátorság kellett a Cili részéről. Azután gyakorlatilag minden vizsgafilmemben játszott, és az első televíziós filmemnek is a főszereplője volt, ez az Egy csónak visszafordul. Én szerintem a Célében a legfantasztikusabb az, hogy ő benne minden együtt van. Tehát ugye a színészi pályán ugye vannak ilyen, ma már kevéssé használt, de régen ilyen alap skatulják, hogy naíva, tragika, komika, stb. És ő benne valamilyen furcsa módon, érdekes módon
mindenfajta szín megvolt. Egészen fiatalon, egész fiatalon is imádott ronda lenni, öreg lenni, gusztustalan, nem tudom micsoda, a hatás kedvéért, és persze imádott szép és fiatal és hódítónak lenni, és képes is volt rá. Hát olyan szép, széles mosolyjal hallgattad a bátyádat. Hát ez egy tündér. Hát én nem tudtam, hogy neki ez a véleménye. Mi testvérek vagyunk, ugye? Hát idestova 77 éve, és ilyet én még nem hallottam tőle. Karcsikám, köszönöm! Annak idején a bátyáddal inspiráltátok egymást, amikor a pálya elején jártatok? Mi teljesen másak vagyunk. Uh-huh. Ő teljesen más, mint én teljesen más vagyok, mint ő, de mivel hogy úgy szeretem őt, mint a véremet, mint a másik testvéremet is, tehát én bennem fel nem merült az, hogy nem értek vele egyet. Persze, hogy nem értek vele egyet. Azt megbeszéljük egymással, de ő mindig... Amikor telefonon beszélünk, sokkal közelebb kerülünk egymáshoz, mint amikor találkozunk. Hát nyilván ő más képzel rólam, és akkor megjelenek, és azt mondom, Karcsika, szervusz! Jaj, ne! Hát most még az előző blokkunkban beszéltünk, ugye említetted a Te című Szabó István rövidfilmet, aztán jött az Álmodozások kora. Az semmi, az egy nullinger szerep volt. De hát mégiscsak legendássá vált a film, és a rendező film, is. De nem én. De hogyan élted át ezeket az időket? Sehogy. Nagyon fantasztikus indítás volt. De nem, az Álmodozások kora az 80... 64-ben igen, volt, igen. Nyarán volt, amikor engem már felvettek a főiskolára, és és ugye ott hagytam a Pécsi Balettet, és azóta forgattam 3 filmet, de az Álmodozások kora én bennem nem hagyott nyomot. Na de honnan ismerted Szabó Istvánt? Hát én nem ismertem, ő jött le Pécsre színésznőt keresni, mint kiderült, de ez egy hosszabb téma, igen. Tehát én másképp tudom, ő másképp tudja, és a Vámos Tamás, aki az operatőre volt a filmnek, ő ajánlott engem. Én így tudom, egy rádió beszélgetésből értesültem erről. Ő lejött Pécsre színésznőt keresni, illetve engem is meg akart nézni, hogy mit csinálok ott lenne a színpadon. Szóval így ismerkedtetek össze. Datálódik a mi ismerettségünk, és semmi közöm akkor tulajdonképpen a Te című filmhez, ez mind a Szabó Pistának, Szabó Istvánnak a tehetsége. Én azt csináltam, amit ő mondott. Tehát azt mondta, hogy nézd ki az ablakon, gyere ide, mondd, én... Ő vele volt a felvétel, amit a Garas Dezső szinkronizált, tehát a fiú, aki a kamera tulajdonképpen, mert ennek a filmnek, a Te című filmnek az a cím, hogy szerelmes film. Tehát a kamera szerelmes belém. Igen. Tehát Szabó Pista, mintha ő lett volna a kamera, és akkor ő kérdezett tőlem, én meg most egyszerűsíted, de mégis ez egy nagyon nagy... Nem tehetek róla. Ez egy nagyon nagy antré. Ha egy tehetségtelen emberrel lettem volna, összeosztva, mint ő, mint rendező, én, mint színész, akkor nullinger lettem volna. Ez mind az ő érdeme. Semmi, én magam voltam. Azt mondtad, hogy Szabó István megmondta, hogy ide állj, oda igen, néz, stb. Igen, ide néz, ugyanígy, ugyanígy voltál Kazimír Károllyal is? Nem, megmondta? Kazimírral, hát na, a Kazimírral egy nagy barátság lett, de a leges legelején azt mondta, 10 év múlva, derült ki, nem akkor mondta, amikor én próbáltam a Csibére, hogy egy biztos, hogy maga majd játszani fogja ezt a szerepet Móri Zsigmondnak a Csibéért. Igen, ez volt az első tárgyás szerep. Igen, 68-ban, ahogy végeztem a főiskolát, de ne törődjön vele, hogy ki játsza, ki nem játsza, ki próbál, tehát felmentett minden teher alól. Én a főiskolára sajnos nem szerettem járni, mert mindig lehurrogtak, tehát nem tudja, nem érzi, nem tud lépni, hát már nem tudtam lépni sem. Igen, ez szegény Isten nyugosztalja, Simon Zsuzsának pedagógiai tanítása volt velem kapcsolatosan, mert együtt játszottunk nem sokára, és kérdeztem, hogy Zsuzsika, miért toltál ki velem 4 évig, hogy olyan görcsbe voltam? Hát azért, mert ez pedagógia volt. Hát én velem nem lehet pedagógiázni, mert én meghalok.
Na most nagyon nagy időszak volt ugye az a balett korszak is, de utána 20 évig nem is néztél a balett felé. De nem is lehetett, mert hát ez olyan, mint az embernek levágják a fejét, akkor utána már nem lát. Hát, na. De hiányzott? De, hát mi az, hogy hiányzott? Hát ha meghallottam egy klasszikus zenét, akkor zokogtam. Hát persze, hát kivették a szívemet. Hát, de hát te döntöttél így. De nem. Mert addig, ameddig úgy volt, hogy ha valaki kitűnő diplomával végzett a három utolsó évet kellett, azt hiszem a klasszikus balettbe jól kellett végezni, tehát ötöst kaptam, az automatikusan az operába került. És abban az évben volt először, hogy kötelező volt lemenni, de ez olyan hosszú és olyan régi dolog, nem is érti azt, nem lehet megérteni, ma. Aki ma él. Igen, ez lehet, hogy így van. Na ez igen, de mit lehet. Kérdeztél, valamit kérdeztél, amire... Most csak az jutott, már én sem hogy? Tudom pontosan, inkább az, hogy mintha lehetett volna erről olvasni is, hogy te a színészet fölé helyezed a balettot és hát a zenét. Hát minden művészeti ág, tehát a zene, az ének, a tánc, az mind sokkal magasabb színvonalon van, és el lehet, nézd, szubjektív, megítélés alapján nem lehet valaki, hogy jól menjen előre a szakma, ilyen hülyeségeket nem mondtam még, de ezt is elmondom. Tehát az, hogy objektív, megállapítják, hogy ez tehetséges, neked tetszik, neki nem tetszik, ez a színészet. De a balettban a 32 rondezsán fuetét meg kell tudni csinálni, és nem tudja, akkor lenne olyan kedves arrébb menni. Szóval ennyi. Őszintébb dolog, őszintébb művészet a balett? Nem, technika, technikában. Technika nem őszintébb, mindegyik nagyon fontos, hogy jó legyen, hogy igaz legyen. Igen. De a balettet le lehet mérni, a hegedű művésznek le lehet mérni, hogy megy a keze, hogy milyen pluszt ad hozzá. Egy színész bejön, és azt mondja, hogy jó napot kívánok. Most akkor jöjjön be, és akkor mondja másképp is. Mondja, mert neked tetszik, de ő neki nem tetszik. Uh-huh. Na most aztán egyszer csak a balett és a színház összetalálkozott a Thália színpadán, amikor elszakadt mind a két vádlid. Na jó, az egy baleset de volt. Az nem azért volt, hanem azért na 84-ben volt. Éjjel forgattam a Hattyú halála című filmet, amiből volt itt egy kis bejátszás is. Szántó Erika rendezte, és éjszaka forgattam a Víg Színház színpadán a valóságos Szent-Szan Hattyú halálát. És mivel 20 év után vettem vissza a spiccipőt, hát nincs olyan izom lehetett van, az enyém elszakadt mind a két lábam, másnap délelőtt a főpróbán, a Kazimírnál, a Kék Madárnál. És akkor, de azt mondta Kazimír, hogy... Prüntyőkém drága, ha nem tud lábra állni, akkor nem csinálja a premiért. És akkor fölvettem ilyen magas talpú cipőt, és csak így tudtam menni, mint a gólem, de mivel ugye én elfogadott balerina voltam a kritikusoknál is, azt írták, hogy ilyen csodálat, én meg se tudtam mozdulni a lábammal, csak igen. Így, csak a felső testemmel. Visszatérve a Karcsira, igen. Hát ez egy óriási dolog, hogy ő így engem elismer életem végén, reméljük, hogy még van hátra, hogy azért tudok megjelenni, ma már így szabadna mondani, vígjátékba, tragédiába, drámába, natúrhősnek, mert bennem van. Bocsánat, hogy ezt mondom, mert bennem van, és mivel, hogy megtanultam a szakmának a csínyát, bénnyát, hát ki is tudom adni, kifejezni magam. Apropó Thália, ugye ez egy nagy korszak volt, lehet azt mondani talán, hogy a Thália egy népművelő jellegű színház igen. Volt. Mit adott ez neked, és most, mintha úgy látszódna, hogy hiányzik ez a fajta színházi attitűd? Nem hiányzik, már rengetegen utánozzák. Azok már mondjuk, hogy azok már nem élnek, akik kifogásolták, hogy milyen színház az, hogy nem ajtón jön be. Ez egy csodálatos színház volt, és régen mondtam, mert fölhoztak, mit tudom én, színésznőket példának, hogy az milyen csak...
az milyen csodálatos. És akkor én erre mit mondtam? Hát jöjjön ide, jöjjön be ajtó nélkül, üljön le a szék nélkül, és hihetően mondja el azt a szöveget, amit hogyha egy zárt jelenetben el tud mondani, de ott a szabadtéren mutassa meg, hogy mit tud. Tehát ez egy, mi mély vízben voltunk, és aki nem tudott úszni, és nem tud úszni, az megfullad. Hát most egy újabb rendező következik, nem tudod, hogy ki ő. A Színművészeti Főiskola egy év folyamába jártak, majd egy közös vizsgaelőadás következett, és azóta is több színpadi munka alkalmával találkoztak. Kővári Katalin, Jászai Mari díjas rendező a következő vendégünk. Azt hiszem, hogy már a főiskolán kiderült, hogy Cilinek én szerintem az egyik tulajdonképpen a legfőbb ismérve, hogy ő tényleg a közönségért van, és a közönségért játszik. És ez sajnos ma nem nagyon hangoztatódik, hogy azért mégiscsak ezt a szakmát a közönségnek csináljuk. Tehát nem önkifejezünk, nem koncepciót valósítunk meg, nem eszméket fejezünk ki, hanem a közönséget szórakoztatjuk. És Cili ezt mindig szem előtt tartotta, és ezért ő mindig mindent átszűrt magán, minden instrukciót, és akkor azt úgy szépen betájolta, hogy az majd hogy fog úgy kinézni. Cili körül szomorúság nincs, tehát Cili elképesztő hangulatteremtő erővel rendelkezik. Egy rádió felvételre emlékszem, ahol Balázs Samu, nem tudom, az idősebb korosztálynak mond valamit, ő a Nemzeti Színháznak volt egy nagyon-nagyon kiváló jellemszínésze, maga volt a kimértség, az úriemberség, a nyugalom, és egy hangjáték felvételen Cilivel kerültek össze, és Cilinek úgy sikerült megnevettetni, elég pimasz módon meg kell, hogy mondjam, hogy Samu bácsi hangosan kacarászott, és szemét törölgette, amire nem volt példa eddig se. Amikor hallgattuk az imént, akkor azt mondtad, hogy már időtlen idők óta nem divat a közönségért játszani. Hát, Igen, vannak rendezők, körülbelül 40 éve, hogy akik nem a sikerért rendeznek. Hanem önmagukért. Azt nem tudom, nem is érdekel, hanem az, hogy én, mint színész, én meg azt szeretem, ha bemegyek, tapsolnak, kimegyek, tapsolnak, bent se vagyok, tapsolnak. Tehát, hogy... Na most nem csak a jó kedvet lehet megtapsolni, a nagy drámát is lehet megtapsolni. Most is játszom nagy drámai szerepet, igen, komikus szerepet, stb. Balázs Samura és Kővári Katira visszatérve, mi együtt jártunk a főiskolára, egy évfolyamban voltunk, igen, és én játszottam nála sokszor, és azóta, amióta már én színész vagyok, ő meg rendező, én színész, sokszor játszottam nála. Az tény és való, hogy átszűröm magamon, amiket mondanak, de meg szoktam fogadni, vagy nem. Ha nem tetszik, akkor nem fogadom. Hát azt is mondják rólad, hogy nagyon szeretsz improvizálni. Hát azt hiszem, igen, hogy... hát persze, csak ahhoz partner kell. Ahhoz partner kell, aki ugyanúgy jön velem, és az isteni. Hát az is egy spontán megoldásod volt az eddig, ami most már szállóig, és mindenki tudja. De nem tudom, hogy ki találta ki, hogy a Szurdi Miki, a Gát vagy én. Te magad. Nem tudom. Na, egy picit még visszatérve erre a rendezői színházi világra, amiben most élünk. Vajon van elég tere a színésznek kibontakozni? Igen? Hát a mai is? Nap, mindig hozzáteszem, hogy a mai nap, mert lehet, hogy holnap már mindenhol abban maradnak a szerepeim. Hát igen, most sok helyen játszom, annak köszönhető, hogy az új színházban vagyok tag. Igen. Dörner György szerződtetett le, Koncz Gábor és Tordai Teri ajánlására. 2013-tól játszom ott, és ők olyan, ez a társulat olyan, hogy az igazgatóságot érintve először, hogy kiengedik az embert. Tehát ha nem játszom ott minden nap, akkor és bírom azt, hogy ott is, itt is, amott is, akkor elengednek. Igen, de ezt te megteheted, de mi van a fiatal színészekkel? Nem folytja meg őket ez a rendezői színházi attitűd? Nem, hát játszom fiatal színészekkel is. Onnan az új színházból találkozom velük, más színházban, nem, ők is ki vannak engedve. És általánosságban, ha nem csak a színházat tekintjük?
Mit akarsz kérdezni? Hát sok lábon áll egy színész, sok területe igen? lehet. Igen. Tehát, hogy mennyire mondjuk a filmben, vagy más területeken, film? Mennyire? Én nem forgattam, 1987-ben forgattam utoljára. Én nem tudok róla, hogy van film, van film? Nem tudom. Hát akik ugye forgattak velem, sajnos meghaltak. Idősek voltak, és nem voltak olyan idősek, de meghaltak. Kivéve Szabó Pista, Szabó István, de ő nem forgat velem. Ő 61-ben forgatott, aztán nem forgatott velem. De hát ez mindenkinek a saját magánügye, privilégium. De amúgy is elég nagy váltásokra vagy képes az életben. De jó, de ha nem szabad sírni, hogy az nincs. Ami van, abból kell táplálkozni. És akkor egyszer csak 91-ben jött a Família Kft. Na jó, persze. Na nagyon sokat adtál érte, tehát ott hagytad a színházat egy jó időre. Na, igen, hát azt végleg ott, én végleg ott hagytam a Nemzetit, mert arra gondoltam, hogy ezt mindig elmondom, életem végéig fogjuk forgatni ezt a szerepet, ezt a Famíliával, amit én játszottam benne, de kiderült, hogy 8,5 év után vége lett. Az se kevés idő. Kevés volt, kevés volt. Szeretted? És mit? Szeretted? Én mindent szeretek, ahol fontos vagyok. Ahol szeretnek, ahol fontos vagyok, ahol számít, amit mondok. Ha mellőzve vagyok, rögtön megyek is el. Már ott se voltam. Hát itt aztán igazán tehát érvényesült ez a közönségért levés, hiszen beköltöztél a Magyar Háztartások mindennapjaiba. Köszönhető ezt a Magyar Televíziónak, meg a készítő Gát, Szurdi és a többi rendezőnek. De mindig akarok valamit mondani, és elfelejtem. Nem baj, megvan, hogy tehát amikor vége lett a Famíliának, akkor megint az ember ült a padon, a kis padon. Sokáig nem ültem egy körülbelül 10 percig, mert körülbelül 10 helyen játszottam egyszerre, utána játszottam padláson, pincébe, mindenhol játszottam, ahol felkínáltak olyan szerepet, ami az enyém. Ha nagyon távol áll tőlem, akkor én nem igyekeztem megcsinálni. De mondjuk ebben a 8 évben nem érezted azt, hogy mondjuk egy kicsit beszűkít ez az egyfajta játék? Dehogy éreztem. Hát először is elmentem 96-ba, tehát 91-ben, 5 évig nem lehetett színházba játszani, és akkor hívott a Svajda a Szolnoki Szigligeti Színházba, a Csárdás királynőbe Cecíliát játszani. Hát mondom, drága uram, én nem tudok énekelni, nem baj, a Honti Hana se tudott, hát viccelt, mondtam, jó, akkor menjünk, és akkor já. Tehát amire a bátyám utalt, hogy van készségem, és utána pedig meg is tudom csinálni azt, amit rám bíznak, vagy el tudom játszani. És nem vagy egy lelkizős típus ebből a szempontból? Lelkizős, de nem tartozik a közönségre, dehogy nem, ugyanúgy le tudok menni a pincébe, vajat csipeget, meghalok közben. Nem kapok levegőt, orvos segítség, végem van, hát dehogy nem. Mert hogy nehéz lehetett aztán ezt a szerepet otthagyni, amikor hát csak vége lett. Hát ez olyan, mint egy férj, hogy hova Mancival elment? Hát most mit csináljak? Hát egy ideig még könnyezik az ember, aztán körülnéz. Ja, hát többen vagyunk itt még. És mivel szoktad megoldani ezeket a helyzeteket? Az Úristennel. És magamban kiboncolom a dolgot, hogy mit lehetne ebből, mert az én édesanyám is egy isteni ember volt, aki azt mondta, hogy ha valahonnan, hát akkoriban nem volt olyan, nem kellett ilyenre számítani, hogy amikor főszerepeket játszol, akkor valaki átveszi a helyedet, ilyen nem volt. A régi világban ilyen nem volt. És akkor azt mondta, hogy ha bármi baj ér, a bajból lehet sokkal jobbat csinálni. Tehát ne esj kétségbe, hogyha egyszer csak a hegyről lezuhansz, akkor onnan tápászkodj föl, és lásd meg az eget, ami ott van fönt. Hát csodálatos dolgokat kaptunk a világtól. Jó útra való ez a mondat mindenképpen. De apropó Família Kft., a Família Kft. Egyik állandó mellékszereplőjével, vagy ahogy egy ország ismeri, mindenki piciével folytatjuk most. Csonk András következik. Tényleg? Jaj! Azt szoktam mondani egyébként, hogy vele a munka, ez a 8 év, ez nekem egy olyan életre szóló élmény és ajándék. Először is fiatal pályakezdőként rögtön olyan volt, mint egy főiskolai kiegészítő kurzust
sem vennék részt, egy kurzuson sem vennék részt, ahol megtanulom azt, hogy kell poentírozni, hogy kell egy vígjátékban úgy szerepelni, úgy dialogokat mondani és helyzeteket teremteni, hogy annak hatása legyen. Tehát ez tőle, ha az ember figyelte őt, akkor meg lehetett tanulni. Rengeteget rögtünk. Tényleg azt gondolom, és ez most természetesen ez nem is vita kérdés, hogy itt azért sok mindenki pótolható minden szinten, az élet minden területén, de ebben a helyzetben, hogy Familia Kft. És egy ekkora sikertörténet, szóval ő azt gondolom az egyetlen olyan színész, vagy személy, aki ebben a dologban nem pótolható, mert az ő temperamentuma, az ő humorérzéke, az ő személyisége és karakteri jegyei és a tehetsége által lett ez a dolog, főleg ennyire működőképes, ennyire sikeres. Egy igazi motor volt, aki végig lendületben tartotta az egész csapatot. Mondom, elképesztő, rengeteget rosszalkodott. Mondjuk, amikor azt látta a néző, hogy éppen lát egy vacsora asztalt, ahol ki van téve mondjuk egy torta, amit aztán majd a felvételen meg kell enni, akkor mire felvételig jutottunk, akkor már a néző azt nem látta, de a tortának ki volt vájva már nyilván vele, mert ő azt már megette esetleg. Imádtam azt azokat a trükkjeit, hogy ott rengeteg szövegeket kellett tanulni, imádtam azokat a trükkjeit, hogy hogyan lehet a szöveget kis puskázásokkal, kis puskákkal könnyebbé tenni, az agyadba helyezni. Ugye, hogy amikor látta a néző, hogy a kanapén ül a Cili mondjuk a nappaliban, ott van egy kis dohányzóasztal, és akkor ugye egy gombos tűvel különböző helyekre feltűzdelte a szövegeiből azokat a hívószavakat, ami eszébe jutatja, mi következik. És amikor ezt látta a néző, mondjuk, hogy ő mind nőként vizsgálgatja a körmeit, hogy milyen állapotban vannak, akkor ő nem a körmét nézte, hanem mögötte a terítőt, amire rá volt gombos tűzve a szöveg. Tehát, sőt, egyszer az már tényleg mindenek a teteje, hogy velem volt egy jelenete, én ugye álltam így a kamerának háttal, beszélgettem vele ansnitben, ő pedig velem beszélgetett, de közben a pulóveremre ki volt tűzve a szöveg. Tehát, hogy esetleg bármi történik, azért ő megmeneküljön ebben a helyzetben, de hát elképesztő, ezeket is meg lehet tanulni, hogy tudod úgy ezeket a kis puskákat elhelyezni, hogy a néző egyáltalán ne vegye észre. Azt mondtad, hogy a hit segít megoldani a nehéz helyzeteket az életben, de hát van neked egy férjed is, azért igen, van, akivel igen, konkrétan igen. Meg tudod beszélni. Igen, drága életem, ő föladott értem mindent, tehát nem tanít, nem mint mérnök, nem mint építés, nem mint zenész él a világban, hanem ő tart engem. Tehát mindent megcsinál helyettem, és amikor én nem tudom, hogy ez miért van, az miért van, amaz, mindig helyre tesz. És írtál egy önéletrajzi könyvet is, az Agybékét, uram. Igen, a cím, 84-ben. A cím már maga nagyon sejteti igen. A gondolkodásmódodat. Igen. Mit jelent neked a hit igazán? Mindent. Hát mindent. Hát hit nélkül nem lehet élni. De hát sokan élnek úgy. De az az ő dolguk. Igen. Soha senkiben nem szóltam bele. Mindenkinek a saját életét kell élnie. Én úgy élem, hogy többen vagyunk. És boldog vagyok attól, hogy élek. Visszamenőleg a Csonka Bandira, hát imádom. Mindent elárulsz, apukám, hol? Nem mondok bele a kamerába semmit, mert jó vagyok. De hát azért nem szabad ilyeneket elárulni. A mai napig is találkozunk, és szeretjük egymást. Most, amikor idejöttem, milyen a hitem, kivel jöttem, egy olyan sofőrrel, aki a Mensáros Lászlónak az unokája. Mensáros László is január 26-án született. Nagyon jóba voltunk, amikor én még főiskolás voltam. Rengeteget tanultam tőle, rengeteget. És most az új színházban milyen a légkör, milyen a hát közeg? Isteni, isteni. Mesélj erről is egy kicsit, mert ez egy fontos állomás. Boldog vagyok, hogy ott vagyok, boldog vagyok, hogy olyanokat játszhatok. Tehát a Móricz Zsigmondot, a Sári Bíróban, én vagyok a feleség, aki a Sári Bíró, ugye? Jászai Laci, ő neki meg holnap van a születésnapja. Igen, vízöntők vagyunk. Akkor a Nem élhetek muzsika szó nélkül, a hangembereket játszom. Akkor van az önálló estem, csak most annyit játszom, hogy most azt egy kicsit pihentetjük, a Meddig vagyok című. Igen. És akkor, tehát ez egy óriási dolog, hogy olyan darabokat játszunk az új színházba, hogy magyar darabokat. És olyan csodákat, amit az ember csak akkor kaphat meg,
Igen. Ha odaadják a kezébe azt a könyvet, és üljön le, és egy hónapig ne jöjjön vissza. De miért éri az a sok támadás az új színházat? Az éppen most tegnap előtt ült a teszéketben Vidnyánszky Attila, és azt mondta, hogy vagy 300 színház van Magyarországon. Egy olyan nem fér el, amelyik csak magyar darabot játszik? Nézd, én nem akarok politizálni egyáltalán. Mindenki tudja, hogy miért csinálja. Halló, drágám, nem foglalkozunk ezzel. Az utcán sem foglalkozom azzal, hogyha valaki meglök. Nem lököm vissza, de hát az Isten úgyis majd rendbe rakja ezt az egészet. De mi lehet a hátterében? Jaj, de nem kérdezed komolyan, hogy mi lehet a hátterében. Mindjárt rádugrom. Na figyelj. Hát azért... Mert. Igen. Azért, mert pont kész. Hagyjuk el, ha valaki nem jó az emberrel, hátat kell fordítani, és el kell menni. Ha valaki gátolja, akkor meg kell nézni, hogy hol van a gátnak, nem a gát Gyurinak. Tehát, szóval nézni kell, viszonyítani kell, boldognak kell lenni, hogy ilyen világban élünk, ahol béke van, egészség van, és szeretet, ez kell, hogy legyen. És aki nem ezt csinálja, az nézze magába. Hát de ha nem tud magába nézni, mert nem tud, agya nincs, akkor kérlek szépen a következő van, az Úristen úgyis elvégzi helyette a dolgokat. Most 20 éve nem filmezel, viszont biztos, hogy vannak nagyon kedves szerepek. Mi? Beszélj egy kicsit arról, a kedves szerepeidről. Hát itt van a új színházban, vagy 4-5 darabban játszom. Ja, a Zserbó tangót, Dordai Terivel és a Bordán Irénnel. Két öreg színésznő, akik összeköltözünk, és a Bordán Irén pedig, aki kiadja a lakást. Remek, remek lehetőség, nincs rá jegy, március végéig, egy évre előre. Nagyon nehéz, ez nem vígjáték az elején, aztán olyan dráma van, hogy csak na. De most automatikusan a színházról beszélsz, miközben én arra gondoltam, hogy esetleg filmszerepek, amelyekre visszaemlékezel, vagy nem szoktál visszaemlékezni? Nem, hogy emlékszem. Hát ha megy a televízió, jaj, de édes, szoktam mondani magamra. Persze, nem szoktam én visszaemlékezni. Nem, számvetést nem csinál, még nincs itt az ideje, szerintem. És még sok más dologgal is foglalkozol. Igen, foglalkozom. Tudjuk azt, szerintem sokan tudják, hogy kerámiát is készítesz, festek. Igen. Ez egy relaxációs technika, vagy már túl vagy ezen, és már... Nem, ez az, én nem tudtam, egy vonalat nem tudom. A két testvérem zseniálisan fest, rajzol, én nem, én fogalmam nem volt. És amikor a Famíliának vége lett, akkor sok időm lett. Még akkor, amikor így körülnéztem, hogy kinek kellene, kinek nem. És akkor elkezdtem gyurmázni, ennyi. Gyurmázni? De gyurma, meg ez, meg az, a családban láttam, a kisgyerek volt, akkor még a Kata, ma már 25 éves, nagylány, felnőtt nő, és őt vittem az óvodába, és ők csináltak sókerámiát. Mondom, milyen guszta, jaj, de jó, és hazamentem, csináltam én is. Sóból, lisztből, vízből. Mm-hmm. De akkor az elájult a tűzhelyben, mert 100 fokon igen, kell égetni. De én rögtön ilyen nagyobbat csináltam, és az rögtön hanyat esett. Ó, anyát! És akkor gyurmából. Az meg nem elégített ki, mert kicsi volt. És akkor kérdeztem, a családban van egy kerámikus művésznő, elmeg a Kati, az egyik sógornőm, és elmentem hozzá, és akkor megmutatta az alapfogásokat. Akkor elmentem 2 hétre egy tanfolyamra. Elmentem korongozni, ott volt korongozási lehet, mondom, én nekem azért, én azt akarok ilyet csinálni, az 10 éve már nincs. De szóval mindenbe belevágok, amit szeretek. De ez egy, de ezért ez egy olyan műfaj, gondolom én, a kerámia, hogy... Ha meg kell egyedül, tanulni. Na jó, egyfelől, de egyedül is kell lenni hozzá, nem? Hát imádom. Igen? Szól a rádió, klasszikus zene, meg a modern zene, és a Mennyországban vagyok. Észre se veszem, hogy 10 órát így ülök, és mondom, a uramnak, mondom, dr. Fonyódi Péternek, mondom, drága édes, úgy másnap, úgy fáj a vállam. Hát igen, hát ő nem szól semmit. Mondom, igen, a kor, nem a kor. Hát így van a kezem, igen. A fest, így. Hát úgy szoktam festeni,
festőművészekkel is beszéltem erről, hogy leülök, nézem a vásznat, és látom, hogy mi van benne. Ugyanúgy, mint az agyagban. Lehet, hogy sokkal nagyobb tehetségnek kéne lenni, hogy mindent, amit én elképzelek meg, amit látok, azt ki meg is tudjam. Igen. Na most azért mégiscsak egy kiállítás is lett ebből. Sok volt már. Minek legyen. Te, ha ott vagyok, akkor nagyon nagy sikerem van. És el vannak. Egyre nagyon sokra büszke vagyok, de egyre kettő 2004-ben, amikor csak kerámiáztam, Csók galéria még volt. Igen, igen. És akkor kiállításom lett, mert nem tudom én már ki, valaki meglátta a munkáimat, akkor kezdtem, akkor már 4 évet csináltam, meg 2000-től csináltam, és ilyen nagy vázákat, Jánusz arcúakat, mert egy arc nem elégített ki, hanem több arcot tettem rá, és akkor ezek tetszettek, és kiállították a kirakatba. És Amerikába, Kínába, Japánba, nem viccelek, akik nem ismertek, fogalmuk nem volt, hogy ki vagyok én, és elvitték a vázáimat, mert ilyen ferde volt, meg olyan ferde volt, meg ilyen fofákat csináltam. Szeretek szeretni, szeretek élni, szeretek átadni, szeretek ölelni, szeretem az életet. Hát ugye mondtuk, hogy már volt egy önéletrajzi könyved, de úgy tudom, hogy készülsz egy újabbra. Hát azt majd csak akkor, amikor ezt már elvették tőlem, már mondtam ezt máshol, amikor már leírom mindenkinek a nevét. De a családban, hála Istennek, sok esztergályos van, leszármazottak a két testvéreimtől, és ebben a szakmában vannak, tehát akkor is vigyáznom kell, hogy mit mondok. Itt most nem vigyáztam. Én annak örülök, hogy nem vigyáztál. Még annyit mondj el, kérlek, hogy milyen gondolatok foglalkoztatnak mostanában leginkább, amikor egyedül vagy, amikor a kerámiákat csinálod? Hát, amit most mondtam egy szóban, szeretet. Mindjárt megfulladok. Várjál. Ebben régen úgy voltak a színészek, most tényleg megfulladok, beszélj. Jó. Na most már jobb lesz. Igyel még egy kis vizet. Hogy egyet kell tudni, hogy csak innen szabad inni, ebből a csészéből. Mert ha innen is, akkor mind a nyakadba ömlik. De erre csak a színészek nem szoktak csodálkozni, hogy ebbe víz van ebben a csészében. De a színészek, igen, a régi színészek, azok, azért a szokás volt a forgatásnál. Anyukám, hozzad a kávém, a kis kávé az kis konyak. Nagy kávét kérek, szépen nagy konyakot. De ez ma már nincs. De lehet, hogy van, de én nem találkoztam vele. Szóval egy szó, mint száz, a szeretet foglalkoztat. Igen. Ez a szeretet, gondolat. A szeretet, az ölelés, a boldogság átadása a másiknak, a másiktól a kapás. Az, hogy én kapjak olyat, amitől a mennyországba megyek. Még nem egészen oda föl, de majdnem. És úgy érzed, hogy hiányunk van ebben manapság? Csak. Hát persze. Hát mindenki megy és csinál. Ahelyett, hogyha élvezni az életet, azt a picikét, amit ő kapott, amiben ő élhet, annak is megkeresni minden oldalát, hogy miből lehetne még többet kihozni. Nekem, neked, nekik. Hát azt kívánom, hogy hozzál ki mind többet még. Jó. A szerepeidből, a munkáidból, a művészetedből, és Isten éltessen, még egyszer mondom, és köszönöm szépen. De mondjuk azt, hogy 77. születésnapom van. Bizony. Hihetetlen. Köszönöm szépen, hogy eljöttél hozzánk. Önök az Ez itt a kérdést látták, műsorunkat visszanézhetik a mediaclick.hu-n, valamint követhetnek minket a Facebookon is. 1990. januárjában nagy felháborodást váltott ki az úgynevezett Dunagate ügy. Kiderült, hogy az ellenzéki politikusokat továbbra is megfigyelik, ráadásul nagy arányú iratmegsemmisítés folyik a belügyminisztériumban. Az Ez itt a kérdés következő adásában a Magyar Állambiztonsági Szolgálat történetéről beszélgetünk történész vendégeinkkel. Munkatársaim nevében most köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!